Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok, a mai videóban pedig a Rode Magyarország segítségével egy rendkívül kompakt, viszont iszonyú jó funkciókkal teletűzdelt kis eszközt nézünk meg, ami igencsak meg tudja könnyíteni a mindennapjainkat, legyen szó tartalomgyártásról, livestreamről vagy esetleg egy Zoom meetingről. Ez a Rode Streamer X. Már a csomagoláson is látszik, hogy a megszokott fehér dobozokkal ellentétben ez a termék kifejezetten a streamer-gamer szegmens célozza meg, akárcsak az XDM 100-as vagy az XCM 50-es mikrofon, de ami a legjobb, hogy mégis sokkal szélesebb körben felhasználható ez a kis eszköz. De mi is ez pontosan? Ha van egy mikrofonod, ami hagyományos XLR csatlakozóval szerelt, azt nem fogod tudni a gépedhez csatlakoztatni, emiatt szükséged van egy külső hangkártyára. Ha van egy kamerád vagy játékkonzolod, aminek a képét szeretnéd real-time viszont látni a számítógépeden, szintén szükség lesz egy külső eszközre, ami általában egy capture card. Itt jön képbe a Streamer X, ami először is egy hangkártya, amely rendelkezik egy Neutrik csatlakozós XLR jack kombó bemenettel, tehát akár egy gitárt vagy bármilyen professzionális mikrofont is ráköthetünk, legyen az dinamikus vagy kondenzátor. Természetesen fantomtáp is van, és jó hír, hogy ebben a kis eszközben ugyanaz a Revolution preamp van, mint a Rodecaster Pro 2-ben, ráadásul a szoftverben is ugyanolyan részletességgel állíthatjuk be a hangzást az Aphex Processing segítségével. A 76 decibeles input gain-nel nincs olyan mikrofon, amit ne tudnánk meghajtani, de headset mikrofon használatára is van lehetőség, sőt, vezeték nélküli bemenetünk is van, úgyhogy ha rendelkezünk mondjuk egy Wireless Mi, vagy egy Go 2 vagy Go 3 adóval, akkor ezt is egy gombnyomással párosíthatjuk a Streamer X-szel. A hardveren található potik segítségével könnyedén beállíthatjuk, hogy épp melyik bemenetet szeretnénk használni, és a gaint is ezzel adagolhatjuk. Rögtön mellette a fejhallgatónk hangerejét állíthatjuk be, vagy egy kattintással mute-olhatjuk is. Szóval jó hangunk már mindenképpen van. A Streamer X egy Video Capture Card. Nem tudom ezt hogy mondják magyarul, de a lényeg, hogy a HDMI bemenet segítségével kamerát, játékkonzolt, számítógépet, bármilyen HDMI kimenettel rendelkező eszközt rögzíteni tudunk, akár 4K 30 FPS-ben. Itt láthattok egy táblázatot arról, hogy a különböző bemeneti formátumok hogyan tudnak bekerülni a streamünkbe vagy a felvételünkbe. A bemenet mellett rögtön van egy True HDMI-nk is, amivel az inputra küldött eszközünk képét fűzhetjük tovább akár egy tévére vagy monitorra. Szóval most már jó hangunk, jó képünk is van. Mi kell még? A Streamer X egy stream controller. Sőt, még annál is sokkal több, akárcsak a Rodecaster Pro 2-nél, itt is találunk smart padeket, amiket hihetetlenül sokféle módon fel tudunk használni, küldhetünk akár real-time effekteket a hangunkra, így lehet ilyen felpitchelt hangunk, vagy ilyen lemélyített. Esetleg egy cseppkő barlangban is érezhetjük magunkat a stream közben, de indíthatunk velük akár aláfestő zenét, vicces hangeffekteket, de akár cenzúrázhatjuk is magunkat, hogyha éppen valami csúnyát mondanánk a gameplayünk közben. A 2 GB beépített memóriának köszönhetően ezeket a hangokat magán az eszközön tudjuk tárolni, és az effektek, valamint a processing is saját DSP-vel zajlik, tehát teljesen függetlenül működik a számítógépünktől. Mivel a smartpadek MIDI kontrollerként is működnek, ezért a megfelelő szoftverekkel és persze türelemmel gyakorlatilag bármilyen parancsot rájuk tudunk programozni, ez nagyon hasznos lehet akár egy stream alkalmával, és rendkívül kreatívan lehet használni. A smartpadeket használhatjuk presentation módban is, így a Keynote, vagy ahogy régen tanultuk, PowerPoint prezentációinkat tudjuk könnyedén vezérelni a Google Slides-szal együtt. Kétféle szoftver is van hozzá, az egyik eddig a Rode Central volt, most viszont már a Rodecaster App. Itt találjuk a csatlakoztatott Streamer X-et, és állíthatjuk be pillanatok alatt. A Quick Setup egy nagyon jó kiinduló pont, attól függően, hogy mire szeretnénk használni, de finom hangolhatjuk a hangerőket, és a processzálást is itt állíthatjuk be. A Config menüben állíthatjuk az eszközbe épített LED-ek fényének erősségét, a smartpadek beállításait pedig itt találjuk. Ezek a funkciók gyakorlatilag megegyeznek a Rodecaster Pro 2-ben lévő smartpadek lehetőségeivel, amiről már van egy külön videó, ezt itt meg tudjátok nézni. A másik szoftverünk pedig a Unify, amellyel még nagyobb részletességgel állíthatjuk be, hogy az egyes hangforrásokból hova és mennyit szeretnénk küldeni. Például, ha egy stream során te szeretnéd a mikrofonodat hangosabban hallani, de a nézőid túl hangosnak ítélik meg, akkor a streamen visszább húzhatod, a te füledben azonban változatlan marad, sőt még tolhatsz is rá, és azt is látod, hogy a streamhez képest te mit hallasz. Ezt az összes bemenettel megcsinálhatod, tehát tényleg részletesen beállíthatsz mindent, szerintem ez nagyon profi. Ami nekem egy óriási pozitív csalódás volt, hogy a bemeneteket akár párhuzamosan is használhatod a Unify-ban, tehát nem kell kiválasztanod, hogy most vagy a mikrofont, vagy a headsetet használod, akár mindkettőt tudod egyszerre, sőt, még a wireless bemenetet is, és hogyha mondjuk egy kamerát kötsz be HDMI-n keresztül, amihez szintén van csatlakoztatva egy mikrofon, akkor már összesen 4 darab független bemeneted van, amiket külön processzálhatsz, ráadásul multitrackben külön fájlonként tudod őket rögzíteni a Unify-ban.
Egyébként az eszköz 3 USB-C csatlakozóval rendelkezik, amiből a szélső kifejezetten a tápellátáshoz szükséges, kapunk is hozzá hálózati adaptert, de ezt csak mondjuk mobillal való használat esetén kell alkalmaznunk, hiszen a Streamer X Bus Power, tehát hogyha bedugjuk a gépünkbe, a szintén mellékelt USB-C kábellel, akkor úgy is működik. A második USB-C pedig használható akár mondjuk telefonról történő zenelejátszásra, de mondjuk egy gamer gépre is köthetjük, ha használni szeretnénk a voice chat funkciót, és természetesen itt is tetszőleges arányban küldhetjük ki a különböző források hangját. Ha most teljesen félretesszük a stream témát, és belegondolunk abba, hogy lesz egy fontos Zoom meetingünk, vagy mondjuk online tanítunk, vagy bármilyen hasonló szituáció adódik, akkor azonnal profi hangot csinálhatunk a bármilyen XLR mikrofonunkból a real-time process segítségével, használhatjuk a webkameránk helyett a fényképezőgépünket vagy kameránkat, így rögtön a képminőségünk is hatalmasat ugrik, és még fel is dobhatjuk a beszélgetést effektekkel, zenékkel vagy bármivel, amiket a smartpadekre programozhatunk. Kávészünet alatt némíthatjuk a mikrofonunkat, és kikapcsolhatjuk a videót is, ha nem bízunk a szoftverünkben, szóval tényleg minden adott, hogy kitűnő minőségben legyünk jelen az online térben, mindez külön hangkártya és capture card nélkül, egy kis kompakt eszköz segítségével. A Streamer X nagyon könnyű, de a tappancsoknak köszönhetően nem csúszkál az asztalon, sőt, ha akarjuk, akár egy tripodra vagy állványra is rögzíthetjük. Összességében ez egy remek eszköz, szerintem már csak a hangkártya részleg is nagyon meggyőző, ezzel az előerősítővel és a processzálási lehetőségekkel, és hogy ehhez még hozzájön az, hogy ez egy 4K capture card és egy streamer controller egyben, ekkora méretben, ismét az bizonyítja, hogy a Rode nagyon is tudja, hogy mit csinál. Eddigi tapasztalataim során negatív élményem az eszközzel egyáltalán nem volt, minden elsőre is tökéletesen működött, a szoftver viszont volt, hogy többször is lefagyott, és ilyenkor újra kellett indítani, de mivel nemrég történt a váltás a Rode Centralból a Rodecaster appba, így a gyártó nagyon aktívan tolja az új frissítéseket, valószínűleg ez a hiba is el fog tűnni, szóval én abszolút tudom nektek ajánlani ezt a cuccot. Köszönöm még egyszer a Rode Magyarországnak, hogy megnézhettük közösen a Streamer X-et, a leírásban megtaláljátok hozzá a linket. Ha nektek is tetszett, nyomjatok egy lájkot a videóra, iratkozzatok fel a csatornára, és nagyon örülnék, ha megírnátok, hogy nektek hogy tetszik ez a kis eszköz, használnátok-e ilyet, vagy esetleg már van egy ilyen az asztalotokon. Köszi a figyelmet, találkozunk egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!